Engedje meg, hogy 90. születésnapja alkalmából Gyulaváros polgárai nevében felköszöntsük, és kifejezzük a városvezetés nevében tiszteletünket és a megbecsülésünket. Görgényi Ernő polgármester virággal. Isten éltesse erőben, egészségben. Kónya István a polgármester pedig tortával köszöntötte a 90 éves Potracki Jenő edénét. Jutka néni szüleivel Szentpál falván a Faiskola utcában, majd az újvárosi Ecsedi utcában lakott. Iskoláit Gyulán végezte a polgári leányiskolában, majd gimnáziumi érettségit szerzett. 1986. júniusában kötött házasságot Potracki Jenő edével, aki húsipari mérnökként végzett, majd kereskedelmi igazgató volt a Bács-Kiskun megyei húsipari vállalatnál. Nővére nagyon korai halála után annak 3 kamaszkorú gyermekének aktív nevelését vállalta, iskoláztatta, tanította őket. A 3 nevelt gyermeke által 8 unokával és 10 dédunokával bővült a család. Jutka néni a vízgépészeti vállalatnál munkaügyi osztályvezető volt, onnan ment nyugdíjba. A hosszú élet titkának azt tartja, hogy nyugodtan és szerényen kell élni. Ezt nem lehet megmondani, egyéne válogatja, a gének közbe szólnak. És aki nyugodt, szerény életet él, és dolgozik, és hitben él, még ezt is hozzáteszem. Hiába van nagy család, sok probléma, mert azzal van gond, az biztos. A mi családunkban elég sok baj volt egész életen át, úgyhogy attól függetlenül itt vagyok. Jutka néni szabad idejét fiatalabb korában az utazás, olvasás és a művelődés kötötte le. Nyugdíjasként rendszeresen járt kiállítás megnyitókra, valamint a könyvtárba is. A mindennapokban sokat olvas, televíziót néz, illetve rendszeresen látogatja családtagjait.